Kiváló szezon zárt a Balaton, erről is beszéltek a szakemberek az idei médiahajón. A települések elégedettek lehetnek, hiszen a nagy meleg miatt augusztus 20-a után sem maradtak üresen a strandok. Ugyanakkor fontos lenne, hogy a strandidőn kívül is megismerjék az emberek a helyi látványosságokat, kikapcsolódási lehetőségeket. Nem csak egy hajóban ülünk, hanem egy irányba is kell tudnunk evezni, és ebben rettenetesen fontos a balatoni térségnek, az összes polgármesterének az összefogása, a vállalkozókkal való együtt gondolkodás, mert hogyha a vállalkozókkal mi önkormányzati képviselők képesek vagyunk összedolgozni, akkor a Balaton végre nem csak egy szezonos destináció lesz, hanem 2, 3 vagy akár 4 szezonos destináció is lehet. Ezen nagyon sokat kell dolgozni. A médiahajónak a rettenetesen nagy szerepe abban van, hogy azok a szereplők, akik ebben bármit is tudnak tenni, legyen az csak marketing, legyen az kommunikáció, vagy legyen az vállalkozói szféra, ők mind itt vannak, összetömörítve egy olyan hajón el se tudjuk egymást kerülni. Nőtt a vendégészakák száma a Balatonnál, ezt mutatják a számok. A nyári hónapokban pedig népszerű volt a tó a külföldi vendégek körében is. Nagyon elégedettek vagyunk az eddigi adatokkal, ahogy a mai médiahajón is elhangzott, a nyár első két hónapjában a vendégészakak száma 4%-kal növekedett, és ami külön örvendetes a számunkra, hogyha ezek mögé a számok mögé nézünk, akkor tudjuk azt, hogy a külföldiek száma is növekedett, sőt az jelentősebb mértékben. Ez azért is nagyon fontos, mert most már a belföldi és a külföldi vendégaránya az elérte a 70-30%-ot, ami azt gondoljuk, hogy a fenntartható turizmus szempontjából fontos, hogy még egy picit ezen túl is növekedjen. A Magyar Turisztikai Ügynökség továbbra is ösztönzi a 4 évszakos Balatont. Ezer indok az őszi Balaton mellett szlogennel, a Visit Balaton 365 weboldal számtalan programot kínál a szezonon kívül is. A Visit Balaton 365, ahogy maga a név is mutatja, egy üzenet. Az az üzenet, hogy mindenki látogasson el a Balatonhoz, keresse fel a Balatont az év mind a 365 napján. Az alapgondolatunk az, hogy a nyárnak ugyan vége, de ezzel a Balaton nem zár be, hanem kezdődik egy másik, másképpen izgalmas, másképpen szép időszak, a balatoni ősz. Mégpedig azt is hangsúlyozzuk, hogy nem azt kell várni a Balatontól ősszel, mint amit nyáron nyújt. Aki októberben azt várja a Balatontól, amire júliusból emlékszik, az csalódni fog. Viszont valami egészen más tud nyújtani a Balaton, gasztronómiai programokat, túrákat, kerékpártúrákat, gyalogtúrákat, kulturális eseményeket, zenei fesztiválokat, szabadidősport eseményeket, vitorlázást, tehát meg annyi élményt, amit viszont nyáron nem. Másképpen szép, másképpen jó az időjárás, más szolgáltatók vannak nyitva, és ami nagyon fontos, hogy úgy látjuk egy alapos kutatás, piackutatás alapján, hogy nem igaz az az állítás, hogy nem érdemes a Balatonhoz jönni össze, mert úgy sincs nyitva senki. 1500 olyan szolgáltatót gyűjtöttünk össze a weboldalunkon, szálláshelyeket, vendéglátóhelyeket, más attrakciókat, akik igenis nyitva vannak, 1500-an várják a Balaton legkiválóbb vendéglátója vendégeket. Csak összefogással, egymásra támaszkodva lehet 4 évszakos Balatont építeni. Erről is beszéltek a rendezvényen. A programon elsősorban Somogy vármegye vállalkozói, turisztikai szereplői, a parti települések polgármesterei és természetesen a média képviselői is részt vettek.